Sziasztok, én Rolcsál Szempály vagyok, és a mai videóban pár érdekességet hoztam a Minecraft Bedrock Edition-nel kapcsolatban, valamint különbségeket a Java kiadáshoz képest. Mint tudjuk, a Java Edition natívan csak PC-n, míg a Bedrock kiadás szinte minden más eszközön, beleértve a telefonokat, konzolokat elfut. Remélem tetszeni fog nektek ez a videó, és hát akkor vágjunk is bele. A Java kiadáshoz képest a dugattyúk textúrái egy kicsit különböznek. A Bedrock kiadásban a játékos képes üstbe tenni bájitalokat. A játékos a Bedrock változatban képes a Netherben vizet üstbe tenni, ez blokkra téve már nem működik. A játékos a Bedrock változatban képes a Netherben vizet üstbe tenni, ez blokkra téve már nem működik. A játékos az üstbe rakott vízbe beleállva képes eloltani az égést. Nincs ütéskorlát. Ez azt jelenti, hogy a hagyományos 1.9 előtti PvP-PvE technikát lehet alkalmazni a Bedrock kiadásban. A Java Editionhöz képest a játékos különböző pózokba állíthatja a páncélállványokat, ha googolva jobbklikkel rájuk. A játékosok sokkal könnyebben építhetnek maguk elé a Bedrock Editionben, ez megkönnyíti a mobil játékosok számára, például a Skywarsban az építést. Havas idő esetén a fák lombja kifehéredik, illetve hóréteg keletkezik a blokkokra, amely folyton nő az idő előre haladtával. Bár sokáig nem volt rá lehetőség, bekerült ide is a hardcore mód, viszont nem külön játékmódként, hanem egy kapcsolóként. A világok betöltésekor a játékos tippeket és érdekességeket olvashat a játékról. Az Elytra vagy más néven kitint szárny aktiválása sokkal egyszerűbb a Bedrock kiadásban, hiszen már az első Space lenyomás után aktiválódik. A Bedrock kiadásban elérhető piactéren, azaz Marketplace-en a játékosok RTX támogatást élvező termékeket is vásárolhatnak, ha az adott számítógép hardware is támogatja ezt. Sokkal izgalmasabb bossharcokkal találkozhatunk a játék Bedrock kiadásában, hiszen a Wither sokkal szebb animációkkal és új képességekkel spónol, például segítő Wither csontvázakat spónol maga köré harc közben. A Bedrock Editionben gyakrabban találkozhatunk falvakkal, hiszen ebben a változatban a világgenerálás egy másik változatával találkozhatnak a játékosok. A játékosok egy egyszerű kapcsolóval állíthatják be, hogy hány játékosnak kell aludnia a hajnalra ugráshoz, tehát itt nem kell a GameBro parancsot használni erre a célra. A játék Java kiadásához képest, ahol egy world border áll a világ szélén és csalás nélkül nem lehet átlépni rajta, a Bedrock kiadásban, ha a játékos 16.777.216 blokknál tovább halad, vagy egy sávos generálási hibával találkozhat. Ezt Stripe Lensnek nevezzük, ezt sokkal meghaladva a játék motorja feladja a küzdelmet és összeomlik. A játék Bedrock változatában a játékos a B billentyű lenyomásával gesztusokat fejezhet ki, ilyen például a köves, nézd ott, taps, valamint az integetés. Ha a játékos szeretné, a hangulatjeleket kibővítheti Minecoinért a piac téren különböző külső DLC-k, mint a Bluey vagy a Stranger Things DLC-nek segítségével. A Bedrock kiadásban, ha a játékos szárazföldön csónakba ül, az valamivel gyorsabban megy, mint a Java kiadásban. A Bedrock Editionben a fáklyák alapból valamivel jobb világítást adnak, például jóval nagyobb területet világítanak be, mint a Java Editionben. A Bedrock Editionben, ha a falusiak zombikat látnak, sokkal hatékonyabban menekülnek előlük, mint a Java kiadásban. Sokáig nem így volt, de már egy jó ideje a Bedrock Editionben is, ha a játékos egy csapóajtót magára zár, akkor befekszik alá, hasonlóan a Java Editionhöz.
A Bedrock Editionben a játékos pórázzal szinte minden entitást el tud húzni, így akár egy csónakot is. Ha a Bedrock Editionben esik az eső, a fák lombjai fokozatosan sötétednek, mintha egyre nedvesebbek lennének. A játék Bedrock változata sokkal jobban tűri a redstone órajeleket, nem okoz akkora laggot, mint Java Editionben. A játék a multiplatform támogatásnak köszönhetően sokkal jobban optimalizálva van, hiszen direkt úgy tervezték, hogy a játékos számítógépének kapacitásához automatikusan alkalmazkodjon. Nos, ennyi érdekességet szerettem volna ma bemutatni nektek a Minecraft Bedrock kiadásáról, remélem érdekesnek találtátok, ha igen, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornára. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, találkozunk legközelebb, sziasztok!